Csodálnak Norbu Rinpoche 2011-ben kezdte először gyűjteni ezek mai tibeti dalok, vannak közöttük tradicionális tibeti dalok és táncokat, és ezzel az volt a célja, hogy ennek segítségével megőrizzük a tibeti kultúrát, a mai kultúrát is, és a másik kimondott célja pedig az volt, hogyha valaki ezeket a táncokat meglátja, akkor ugye elkezd nagyon vonzódni a tibeti táncok felé, és akkor majd meg is szeretné tanulni a dalokat, és ha meg szeretné tanulni a dalokat, akkor meg szeretné tanulni tibetiül, és ha tibetiül megtanul, akkor pedig őrizni fogja a tanításokat.